Üdvözöllek benneteket! Ma egy kis peletes napot tartunk, néhány gondolatot szeretnék megosztani az EA peletekkel, wafterekkel, pop-upokkal és az EA metódszerelékkel kapcsolatban. Talán a wafterekkel kezdeném. Ezek a peletek a mai modern metódhorgászatnak a megfelelő csaliai. Általában finom kis horgokkal, ezekkel a kis könnyű, kis golyókkal, kis lebegő csalikkal, eredményes ponty, illetve békéshal, kárász, dévér horgászatot lehet megvalósítani. Ezeknek a waftereknek egyik legalapvetőbb tulajdonsága az, hogy csak enyhén könnyebbek a víztől, nagyon picit lebegő jellegűek, és gyakorlatilag, hogyha a csalizó szára helyezzük, egy horog csalizó szálára helyezzük őket, akkor biztos, hogy nem emelik fel a horgot a fenékről, viszont a horognak a súlyát kikönnyítik, picikét talán meg is emelik, felállítják, és ezáltal az ízekre, aromákra odaálló halak nagyon könnyen föl tudják szippantani a fenékről, és ha már ez megtörtént, akkor általában ezt már a féderbotunk egy enyhe ráhajlással vagy gyors ráhajlással jelzi, ugyanis a fölszippantott, csalizott horog rögtön akad a hal szájába, és gyakorlatilag egy ráemeléssel, nem szeretem a bevágás szót használni, egy ráemeléssel már meg is kezdhetjük a halnak a fárasztását. Ezek a wafterek a mi szortimentünkben, az EA szortimentben 5 féle ízpárral jelentek meg. A neve ezeknek a waftereknek EA Dual Wafter. A dual szó arra utal, hogy minden egyes kis peletszem kétféle anyagból áll össze, amelyek különböző színűek, tehát minden golyó kétféle színű, jelen esetben most ez a marcipán vanília ízesítésű wafter, ez sárga, illetve fehér összetevőkből adódik össze, tehát 2 szín jellemző rá, illetve 2 íz határozza meg. Itt a marcipán és a vanília íz dominál ennél a wafternél. Különböző ízpárokkal kerülnek forgalomba ezek a wafterek. Egyik a marcipán vanília, következő a hal eper, a következő ízpár a narancs fahéj, a következő ízpár a kókusz menta, és még az utolsó, az pedig az ananász és csokoládé. Ezek az ízpárok mind klasszikus ízek a pontyhorgászatban, általában ezeket sokan használják, így párban viszont már kevésbé jellemző. Érdekes lehet az is, hogy színben is hol az egyik, hol a másik színre reagál jobban a hal. Általában a világos színek sokszor jók szoktak lenni, de előfordul az is, hogy a piros szín az, ami igazán jól hat a halra, vagy pedig ezek a narancsos színek működnek egyes vízterületeken jól. Az ízek közül és az ízpároknak is az a szerepe, hogy vagy az egyik, vagy a másik, vagy mindkettő ízre reagálhat a hal. Így nem csak egyetlen egy domináns íz jellemzi ezeket a waftereket, hanem ízpárok vannak jelen. Ami még érdekes ezekkel a wafterekkel kapcsolatban az, hogy ezek az ízpárok 2 különböző méretben készülnek. A nagyobbik méret az a 10 mm-es, a kisebbik méret pedig a 6 mm-es wafter. Ezzel lehet alkalmazkodni a halak étvágyához. Van, amikor a kisebb horgon felkínált, apróbb méretű csali működik jobban, ha pedig szelektálni akarunk esetleg, pont az apró halakat ki akarjuk zárni, akkor előfordul, hogy a nagyobb méretű csali használata vezet a jó eredményre. A wafterek után szintén az EA pelet családon belül a pop-up peleteket szeretném megemlíteni. Ezek lényegesen nagyobb felhajtó erővel bírnak, mint a wafterek, és ezekben a pop-up pelet dobozokban különböző méretű csaliszemek találhatók. Van a dobozon belül 8, 10, illetve 12 mm-es csali is. Tehát ezekre a pop-up peletekre az jellemző, hogy ha a hagyományos csalik, kukorica, tigrismogyoró vagy süllyedő peletek mellé a csali tüskére felhelyezünk egy szemet, akkor azokat kikönnyíti, és a hal számára könnyebben felvehetővé teszi.
Különböző ízekben készülnek, amellett, hogy különböző méret található a dobozokban. Az EA pop-up peletek közt van édes szamóca ízesítésű, van természetesen a kihagyhatatlan halibut, azaz halas jellegű. Egy másik sláger íz az ananász, amit sokat használunk a békés hal használaton belül. Nem szabad kihagyni természetesen a kukoricaromást, az édes kukoricás ízesítést, és hát magam részéről megmondom őszintén, nem a kedvencem, de a halaknak viszont sok esetben nagyon, ez a vajsavas ízesítésű EA pop-up pellet. Ezzel az 5 féle ízzel, illetve a dobozokon belüli 3 féle mérettel szerintem a pontyhorgászatban használt méret, felhajtóerő, íz és szín skálát nagyjából felfogtuk, feldolgoztuk, és így mindenféle körülmények között eredményesen jól használhatók ezek az EA pop-up pelletek. Nem a legkorszerűbb szerelék, de végül is nagyon eredményes, amit így csomagolva, előkészítve a horgászok számára ajánlunk. Egy egyszerű metódszerelék, létrára feltekerve, csalitüskés horoggal ellátva, tökéletesen működő kis szerelék az, amit ilyen formában be lehet szerezni, meg lehet kapni. Tapasztalataink alapján lettek összeállítva ezek a szerelékek. Egy forgóval kezdődnek, vastag damil az, amin fut a kosár, ez a kis bordás kosár. Természetesen van egy kis ütköző, ami segíti az akadását a halnak, és egy csalitüskével ellátott 10 centis horogelőke található a szereléken. Ezt nagyon egyszerűen lehet használni, borzasztó egyszerű zsinort befűzzük a botba, egy forgókapot segítségével, vagy direktbe ebbe a forgóba belekötjük a főzsinórunkat, és gyakorlatilag már a kész etetőanyagot tölthetjük a kosárba, illetve vagy a pop-up szemekből helyezhetünk föl egyet a csalitüskére, esetleg a hosszabb csalitüskékre ilyen hóemberszerű, ilyen kukoricából, pop-up szemből álló csalit is készíthetünk, illetve teljesen jól használható ehhez a 10-es méretű horoghoz, és jól is szokott működni. Szépen lehet vele halat fogni, hogyha a nagyobbik 8 mm-es pop-up szemet helyezzük föl a horognak a csalitüskéjére. Gyakorlatilag ennyi a teendőnk, és egy teljesen jól használható kész szerelék az, amivel nagy eséllyel jól tudunk majd halat fogni egy-egy horgászat alkalmával. Ezekről a termékekről szerettem volna ebben a pár szóban megemlíteni a legfőbb tulajdonságaikat, és mindenkinek nyugodt szívvel ajánlom ezeket a termékeket, a waftereket, a pop-upokat, illetve ezt az egyszerű kész kis szereléket. Bízom benne, bízva abban, hogy egy jó kis eredményes élménydús horgászatban lesz részük, ha ezeket használják.